Sziasztok! Ennyi volt már a... Ja nem, most kezdjük, bocsánat. Itt is vagyunk, és már fut is a játék, majdnem. Ma egy kicsit lassan akar elindulni minden, nem tudom mi történt. Minden esetre a Jedi Survivorhoz is kaptunk egy nagy patchet, azt nem játszottam streamben, elkezdtem csak a gémet egyébként, de nem is fogom szerintem streamben végigvinni, mert lehet, hogy majd egy pár év múlva végigviszem egyben a kettőt, de majd meglátjuk. Annyi minden van úgyis, amit lehet streambe vinni, hogy most már nem is érem utol magam. Hát a Hogwarts Legacy is azért már egy ideje lement. Ami egyébként teljes erőjátékhoz méltatlanul gagyi, de nem teljes áron bőven nagyon jó, ugyanis harcrendszere zseniális, nagyon jól megkapjuk a Harry Potter világának a hangulatát, és tényleg ez a múltbeli megközelítés a legjobb. Tehát azért a jelenben ezt nem tudnánk úgy kivitelezni, úgyhogy a Harry Potter filmekben lévő időszak, ami ugye nem közvetlenül a jelen, egy kicsit a múlt, de mégsem annyira. Az sem annyira a mi világunk. Az sem annyira könnyen kivitelezhető, és rengeteg hibája van. Most, hogy olvasom a könyveket, főleg rájövök, hogy ezer sebből vérzik. Rowling azért nagyon sok olyan ellentmondást írt bele, és hibát, ami fölött szemet lehet hunyni, és egy jó történetet kapunk, de összességében szerintem hatalmas probléma is. Úgy mondjam, ha minőségben kellene összehasonlítani, Rowling művét és Tolkien művét például, akkor ég és föld a kettő. És tényleg ég és föld, tehát nem az, hogy csak egy kis különbség van, hanem abszolút találkozzak Poppyval. Jaj, a tesztrál pároztatás is folyamatban. Minden is a pusztításról szólt, itt F-fel kell ugye behozni, igen. Menjen, a pusztításba fektetünk minden energiát, mert az az egyik kedvenc támadó skillem. És elvileg a tesztráljaim, azok nem itt vannak, hanem a másikban. Megszaporodtak most már. Ja nem, mert nem telik az idő, amikor ki vagyok lépve. Jó. Most nyomok egy ilyet, mi történik? Tesztrál Csikó. Elkészül, az. Hát hogy ne? Ott röpköd a kis hipogriffünk is. Gyönyörű. Jó, hát akkor a tesztrálokra még várni kell. Ez egy durva, hogy fél órát terhes a tesztrál, szóval az elég gyorsan lesznek így kis tesztrálok. Jó. Ott van egy. Küldi. Ja, ott voltunk. Itt semmi extra, itt se. Itt se, és itt se. Érdekes lehet nekem. Ja, a gubancos háló, az majd utána jön. És
a világ térképen is megnézhetjük, hogy ahol voltunk, mert ott elvileg már jelzi a mellékeket. Ez itt a Poppy Schniedling, nem, Sweetings, az kis édesítőszer. Édesítő Poppy. Itt nem öltük meg a hírhetetlenséget? Ki volt az? Jó, majd megfogjuk. Ja, itt meg nincs meg a teleport sem. Hát még sok minden vissza van. Jó, nem is fogom maxolni, bár lehet, hogy majd rászánom az időt, hogy bejárjam a térképet. De az is lehet, hogy ezt majd a sztori után. Jó, hát akkor egyelőre maradjunk a William-es mellék küldünknél. Hát de akkor már teleportáljunk oda, nem? Hát, hogy ne. Oda. Hopp hálózatot csak nem figyelik annyira, hogy ne tudjuk használni, ugye? De régen volt rajtam a kis karkötőm. De fölvenni, hogy a kövek energiája átjárja a testem. Rebellion. Oh, it's you! Just the person I need. Okay. Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. The one I told you about after Charms class. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry. How exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly, but his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. Ooh. I'm so sorry. That sounds like a trying situation. I'm glad you understand. Everyone else just laughs at me as if it's a joke. No compassion at all. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that weren't possible. And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb and poof! His feet transfigured into beets. Oh, how awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever. Especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much! You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. According to my research, the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. No. Thank you for your help. My family is indebted to you. Zátok legyőzése. Na. Hova kell mennünk? Oda? Aha, erre már jártam amúgy. Na jó, nézzük. Segítünk, ahol tudunk. Tehát ez alapján is csak fejlődni tudunk, meg egyebek. De majd lesznek még jó dolgok úgyis. I
need to find the tomb near Brockborough and place Samantha's family crest on a sarcophagus there. A loot rendszer is egy kicsit a gyengéje lett ennek a game-nek sajnos, de hát mit csináljunk, ez van. Welcome, welcome. Hello again, Mr. Thistlewood. Oh, it's you again, my favorite Hogwarts student. Never attended Hogwarts myself. In fact, I've never been more than a stone's throw from our humble hamlet. Now, how may I be of service? What do you have for sale? Na, adjál, árut. Now, how can I help? Oh, that troll's gone, thanks to you. Our very own troll vanquisher. Most már legalább van pénzem. Úgyis gyorsan fogy. Itt is volt ugye Merlin próba is. Ott jelez ládákat. Nézzünk már körül, hogy tudunk-e valamit kezdeni. What do we have here? Hello, Amora. Nem tudom, hogy lesz-e bent Demigász, de ha igen, akkor azt mindenképpen. Na ez az, hogy ugye valamikor az első körnél nem mutatja meg, hol van a feltörés. De úgy vicces, hogy tél van, és már az áraknak is a textúrája más. Még erre is figyeltek. Úgyhogy igazából nagyon sok apróságra figyeltek, ettől függetlenül nem lett annyira zseniális a game. De az biztos, hogy hozza a kis Harry Potter hangulatot. Na én ezért mondom, hogy teljes áron nem éri meg, viszont akciósan, vagy mit tudom én, azért az úgy nem rossz. Egy nagyon élvezetes kis szórakozás nyújt. Ha szereti Harry Potter világát, annak igazából kötelező, maradjunk ennyiben. Rengeteg easter egg van, rengeteg fanservice van a Harry Potter fanoknak, ami önmagában elviszi a hátán a játékot. A harcrendszer zseniális, a skill rendszer zseniális, ami igazából majdnem, hogy ugyanaz, de mégsem. A loot rendszer az gáz, kicsit ilyen lootás színvonalat tükröz, hogy ezerrel ömlik felénk a loot, azt lehet ugyan, bár itt lehet ugyan fejleszteni, ellentétben mondjuk egy Borderlands-a, amit egyébként én tolok. Borderlands 3-at játszom újra mostanában, mert törlődött a mentésem, ugye köszönhetően a Microsoft kedves kis OneDrive programjának, úgyhogy én a OneDrive-ot azt ahol lehet inkább törlöm is. Nekem nehogy települ, vagy nehogy elinduljon a gépen egyáltalán. Isten ments. Egyszer adtam neki esélyt régen, akkor is elcseszte, mert duplán akart mindent tárolni. Most viccen kívül, tehát én azt csináltam, hogy számítógépről a képeket, vagy nem tudom már mi volt, amit a OneDrive-ba tároltam, azt vagy hát direkt megosztottam a OneDrive-ba. Bekerült a felhőbe. Erre leszettem a laptopra, ami tök jó volt, de ugye én azt hittem, ez úgy fog működni, mint a Google Drive, hogy ha én mondjuk törlök egy fájlt a gépen, akkor törlődik a laptopon is a Drive-ból. De nem, hanem ehelyett megduplázta, és kétszer annyi helyet foglaltak a Drive-ban a cuccaim. Működik a dupla. Jó. Akkor ez a tömeges lebegtetés, ez már működik. A ősi mágia jelzőmet meg fel kell tölteni. Ott egy nyuszi. Szia nyuszika. Itt megzavarodott szegényke, pedig nem bántottam. Ott egy húzós valami.
Van egy olyan érzésem, nem ide kell bemenni, de nem baj azért. Azért megnézzük. This could prove dangerous if I'm not careful. Ez nem a sírhely. Ez csak egy barlang. Jó, gondolom, hogy... Jó, hát akkor vegyük el a Wingardium Leviosa-t. Ahó. Akkor ne. Hogy? Igen. Van még valahol? Ott egy láda, igen. Hát ugye innen szedtünk egy adagot. De hogy így kellett, hogy össze kellett rakni rajta, és akkor megjelent a láda, akkor ki lehetett nyitni. Jó, oké, ez egy érdekes élmény volt megint csak. A fejtörők nem olyan nehezek, bár van egy-kettő ebben a játékban, ahol én is megvakarom rendesen a fejemet, hogy mi van. De a próbák alatt, amik voltak, azok voltak ilyenek. Na, erre fele van amúgy, ahol menni kell. Akitől nem lehet ugye fölmenni, gondolom, a sziklán. Itt van valami állat, ennek a kis bolyhos kis valamik, amik ugye a Star Trekben is szerepelnek a golymókok, csak ott nem az a nevük. Hanem nem jut eszembe, mi a nevük. Na jó, nem egészen, mert a golymókoknak van arca, azoknak a Star Trek-es izéknek meg igazából csak egy szőrgolyót lát az ember, semmi mást. Ja, azt hittem, hogy beállt a pókháló az ajtót, de nem. Jó, ez az a kripta, ahova jönni kellett. Hát meglátjuk. De most azt címert a helyére kell tenni, de miért nálam van a címer amúgy? Most ez így... Oh, my feet didn't turn into beads. That's a good start. Jó, hát nem vált széklává a lábunk, igen, az már előny. Hát én itt voltam, nem? Igen. Should have known a herbologist would use devil's snare. És itt volt a nagy troll. Aha. Ja, itt jártam. Ott a kripta. Mi nincs a helyén. A sarcophagus. This must be Marmaduke. That should reverse the curse. Hopefully. Revelio. Nem vagyok benne biztos, hogy ettől vált széklává a lába, de... Mindegy. Innen úgyse tudok teleportálni, mert ezek úgy vannak megcsinálva. Úgy adhatna még jó cuccokat. Ja, itt lehet kimászni, ugye? Vagy hogyan? Gyerünk. Nem tökéletes.
Ezre nincs felderítő, viszont most nézem. Ajjaj, pókcsata lesz, van egy olyan érzésem. Vagy nem. Erre. Itt nem jártam. Amúgy ismerős a hely. Csak itt a minimapon is előbb úgy jelezte, hogy azon a részen nem voltam. Mert akkor derítődött fel. Lehet, hogy lett volna pók, csak mivel megöltem a fő pókot már. Aha, itt vagyunk. A bejáratnál majdnem. Jó, hát itt nem játszották el azt, amit a Skyrimben, hogy mindig volt egy kijárat közvetlenül a belső kamrából a főbejárathoz. De ettől függetlenül szerettem a Skyrimet. Apropó Skyrim, most már fixen bejelentették, hogy néhány napon belül érkezik a Starfieldnek. Samantha will be glad to hear that the crest has been returned. I certainly hope it reverses the curse. Javítása, ami rengeteg mindent fog javítani elvileg. Jaj, megint a hegyoldal. Azt az erőtéres dolog, ez engem egy kicsit zavar, bár jó, persze ne lehessen kimenni a mapról, valahol értem, hogy miért van. Így. Ja, hát amúgy hülye vagyok, hát Samantha Roxfordban van, tudtam volna teleportálni is, na mindegy. Aztán most már tényleg lesz majd olyan game, ahol... Csak az a helyzet, hogy egy kicsit sietni akarok, mert... Rengeteg olyan game van, amivel kéne játszani streambe, és nagyon kevés időnk van streamelni. Úgyhogy... hát, ha csak nem támogattok meg, és nem tudok ezzel foglalkozni, mert akkor lehet akár az is, hogy egész délelőtt streamek, egész délután, plusz úgyis akarok más videós formátumot is, de podcastet mindenképp szeretnék játékokkal kapcsolatban, vagy hát nem feltétlenül csak erről, de majd meglátjuk még mi lesz. A reggeli műsort azt nem tervezek, arra ott van a VR. Ők majd szépen megcsinálják, vagy hát ők már megcsinálták a sajátjukat. Meggondoltam volna, hogy találok még ilyen könyvecskét, ami röpköd, pedig itt már jártam. Ó, micsoda akadás volt. Ez a zene egy kicsit érdekes amúgy. Nos. Amúgy valószínűleg a izét is végig fogjuk vinni, ahogy időnk engedi egyébként, de az is hosszú game, az a baj. A Dragon Age Inquisition-t. Bár gondolkodtam rajta, hogy a sima Dragon Age 1-et is, és a Dragon Age Origin, ugye? Origins az a neve, igen. Meg a Dragon Age 2-t is végigvisszük, és akkor utána a Inquisition-t. Jó van. Én mérek rá megvárni, hogy a szellemek elvégezzék itt a vívó csatájukat, vagy minek nevezzem. Megint este van. I'm happy to tell you that I returned the crest to Marmaduke's sarcophagus, just as you asked.
I thought as much. I received word from St. Mungo's that my brother's feet are back to normal. No more beats. Oh, I cannot thank you enough. It wasn't too much trouble, I hope. Just a measly old troll. Nothing significant. A troll? Oh dear, I'm so sorry. That's awful. No one has been in that tomb for centuries. But I can't say I'm surprised. Marmaduke seems to have been full of surprises. Indeed he was. Well, I suppose I should be going. I'm anxious to see my brother, who must be elated to have his feet back. Of course. I certainly would be. William and I are forever in your debt. De Thank you tényleg again amúgy, for what you did. amitől zseniális, hogy ezek a kis mellékszálak, Revelio. ezek mind elég komoly mélységgel bírnak. Ott lent van egy láda. Hol lehet menni, azt nem tudom, de nem ez a lényeg. Na, nyom, nézzük csak. A térkép az egy dolog. Küldetések, hát a tesztrálós most már lassan amúgy az meg lesz. Ugye 25 perc volt, mikor beléptünk. Én azt mondom, nézzük meg, hogy a kis tesztrálunk az megszületette már végre. A szükségszobájában. Azt akkor utána megnézhetjük, hogy mit szeretne tőlünk Poppy. Az kis édesség. Revelio. Az a neve Poppy Sweetings, tehát nem azért mondom rá, mert hogy hanem hát ő egy édesítőszer. Na nézzük, hogy áll a kis tesztrál. Bizonyára ugyanolyan cuki, mint a szülei. Még 4 perc vissza van, hát akkor még a kis tesztrált azt nem nézzük meg. Biztos nagyon aranyos lesz, főleg annak, aki látja őket. Aki nem látja, az meg így ját. Ja, tényleg van egy azonosítatlan itemem, ha jól rémlik. Hímzett hivatalos egyenruha. Mi lenne, ha esne olyan is, ami jobb, mint amin van? Most őszintén. Nincs feltétlenül bajom a mostani megjelenésünkkel, de már kicsit lehetne változatos. Most már több stream óta nem kaptam új ruhát. Vagy előbb megcsináljam ezt a ránézőset. Gubancos hálót. Nézzük. A seprűt kéne fejleszteni, de nem tudom, hát már most már tél van, tehát mikor indultunk, az volt a nyár vége, utána ősz lett. Most már tél van. Tehát, és csak egy fejlesztésünk volt a seprűhöz, ez nekem nem tetszik. Revelio. Other reasons, but breaking into Alfred Lawley's home wasn't the brightest idea. Az lakat vagy Demigeist? Hol a föl? Ja, itt a följárat. Itt nagyon sok a lakat szerintem. Aha. Revelio. Ja. Oh, I do hope Mary and her neighbours aren't harmed. Excuse me, sir. Are you all right? Just barely. But I don't want to trouble a student with my woes. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm not so sure. Name's Crispin Dunn, by the way. I trade in the surrounding hamlets. Do the most business in Arranshire. A lovely little hamlet. Just stunning gardens. Just the other day, the Daily Prophet ran an article on its scenic hedgerows. Actually, before I go on, I should ask. Ja, ez Are a you afraid pókos of falu. spiders? Aha. Hát, jó, nem Spiders hogy don't nem bother me at all. zavarnak. You'd be impressed by how many I've dispatched lately. Lucky you. The hamlet's overrun with the vile things, and they're acting abnormally aggressively. I'm concerned about my customers, of course, but it appears that most of the hamlet's residents fled to safety. It's my friend Mary I worry about.
I haven't heard from her and I fear she's trapped in her cottage. Understandable. But why don't you check on her yourself? I would, but I have a crippling fear of the eight-legged beasts, which I, unlike you, seem incapable of conquering. I don't know what to do. Can you think of anyone who can help Mary? I'll try Jó, my very best. megnézzük azt a falut. Please do. Azt hiszem, If ott you can think jártam, of mert anyone valami that may be brave rémlik enough to help, I'd appreciate it. Thank you. panaszkodott. They'll find Arranshire southeast of Hogsmeade, just below the train station. Igen, szóval panaszkodott az egyik helybéli, hogy tele van a falu pókokkal, úgyhogy biztos, hogy az a falu. Ja, világtérkép. Aha, itt van, ez az. Nézzük meg. El kell intézni ezeket a mocskos kis bestiákat. This must be Arranshire. I'd best keep an eye out for spiders. Confringo! Accio! Tiger! Stupid! They're even more aggressive than I'd expected. Surely that's the last of them. Hát, igen. Szörnyű, ennyi pókot. Voltam ide, akkor még több NPC tevékenykedett a környéken. Revelio. Hát ez durva. Jó. Mi? Hát nincs is itt árus, akkor miért jelzi? Na, jó van. Akkor itt jártam még, ott volt amúgy az árus. Az ott mögötte van vajon, vagy? Confringo. Revelio. Nem, az benn van a házban. The cellar gate looks to be locked. I'll need a key to enter. Szóval oda a pincébe is be lehetne majd menni, értem. Oh no, this must be Mary. Poor woman. If Mary was breeding these things in her cellar,
That means there are more underground. I'll need to destroy every last spider in that cellar if this is to end. Igen. Revelio. Csodálatos. Ötlet volt tőle, hogy a pincéjében pókokat tenyészt. Ki se lehet szabadítani, mert már meghalt. Jó, menjünk. Érzem úgy, hogy ez durva lesz. Valószínűleg lesz egy nagy pók, aki ugye anyapók. Valószínűleg anyapók, ugye? This is where Mary bred the spiders. They're not here now. Hát igen, a banyapókodúja. Örülök neki, hogy pókok ellen kell küzdeni pillangók helyett megint. Well, this isn't a good sign. These spiders have gone somewhere. Revelio. A ladder. I'm not sure I want to know where this leads. Hát... pókoknak nem kell létre, úgyhogy ez... Ajaj. Ott van egy láda is. Ezt nem tudom kinyitni, de ott van valami túloldalt, egy rácsos a kapu. Exacts. I need to find and destroy all of these before the situation gets even worse. Revelio. Confringo. That's one exact destroyed. Can't let you harm Arranshire any more than you already have. Revelio. Oh, jaj. Confringo. Jó, legalább egy meg. Hoppá. Rossz gomb. Na, ezek nem olyan szívósak, de... There's a victory that came none too soon. Confringo! Azok meg már túloldalt vannak. Revelio! Confringo! Húha. Utálom a pókokat. Confringo! Revelio! I hate to think that they see me, but I don't see them. Confringo!
Jó, mert így legalább az ősi mágiám is feltöltött. Oké. És ha majd jön valami óriási nagy pókica, akkor majd az ősi mágiával kicsit megszorongatjuk a potrohát. A zenék se sokat segítenek, mert ugye a legváratlanabb pillanatokban tesznek be olyat, mintha valami fordulat lenne éppen. Jó, mert azért plusz XP jár, ha ezeket a kihívásokat teljesítem, bár megmondom őszintén, nem a kihívások a fő célom. Na most. Nem tudom, hogy innen... Ott lenne, ott be lehet robbantani a izét, azt láttam, de az majd a végső célom lesz. Cursed fiends. Jóló. Revelio. Confringo. That's the last of the spider sacks. I suppose I know what happened to Mary Portman now. She was breeding the spiders. Hát igen, nem biztos, hogy a legjobb ötlet volt részéről. Revelio. Pógokat tenyésztett, de... I hope that's the last spider. Gondoltam, hogy leugrik. Nesze! Mi történt? Confringo. Revelio. Na. Igen, gondoltam, hogy erre lesz a főpók. Nem biztos, hogy ez még az volt egyébként. Tündérzöld kalap. Tündérek zöldek? Vagy miért tündérzöld a kalap? Mindegy. No, wait. That's the last one. And she's angry. Ó, jaj, nem. Ez a boss. Szia! Hát igen, akkor csak azt hittük, hogy az a boss, igen, aztán nem. Tudod mit? Nesze!
You're a deadly great spider. Igen, ez a pók, ez nem volt kedves. Mondjuk nem tudom, hogy létezik-e kedves pók. Aragorn is csak Hagriddal volt kedves, azt vesszük. Jelzi, hogy még vonulnak pókok, de igazából mindent bejártam. Úgyhogy, olyan túl sok pók nem hiszem, hogy kóricálna. Ezek már ilyen mini pókok. Hát lehet el kéne intézni egyébként, de mindegy, a főpók el lett intézve, az a lényeg. Ja, nem jó helyre jöttem be. Meg patik rohangásznak. Na menjünk innen. Vajon vissza fognak-e térni az NPC-k, hogyha megtudják, hogy kiírtottam a pókokat? Még nem. Van meg messze van ott. Nem semmi. Revelio. A repülés még mindig nagyon jó benne. Ott tudok bemenni, ez 3-as, mi? Aha. Gondoltam. Na, akkor ez is megvan, akkor megnézzük gyorsan a kis tesztrát. Mindjárt. Mr. Dunn, I have some news. Thank Merlin. Érdekes küldő About my volt, sweet friend bántam a Mary. pókokat. It seems poor Mary was breeding spiders in her home for profit and vastly underestimated their propensity to multiply. Oh, Mary. What untoward scheme were you involved in? If she needed financial assistance, she could have just come to me. She didn't deserve this. Few do. I am sorry about your friend, but you'll be relieved to know that I cleared out the spiders. It's safe to return now. You? You cleared out the spiders? I can't believe it, but I'm certainly relieved. I imagine the first order of business will be to help the amulet rebuild. I suppose I have nothing to fear from dead spiders. That's the spirit. I wish you the best of luck. Thank you again for all you've done. I shall keep you apprised of the hamlet's rebuilding. Glad I could be of help, and I look forward to visiting your shop the next time I'm in Arranshire. Úgy, mintha ez a Dearly Ürge departed hasonlítana Mary. valami színészre, de...
Hát ez a pók, ez nagyon csúnya volt a végén amúgy. De hát mindegy. Pók az pók. Eddig húzta. Annyira nem volt vészesen nem, bár viszonylag most belejöttem már a csatározásba. Azért nagyon komoly ellenfelekkel azért még nem húznék újat, ha nem muszáj. De elég jól lehet szedni őket. Na nézzük. Kint van. Hogy magától ki is engedi ilyenkor őket. Ott van a? Ó. Kis tesztrál. Tesztrál Chico. Tessék egy kicsit. Gondozzuk a buksidat. Jó van. Hát nem azt mondom, hogy ez a legaranyosabb lény a világon, tekintettel arra, hogy úgy néz ki, mint valami élő halott élőlény, de így Chico formában azért egész aranyos a maga módján. Jó, az a baj, nem tudom melyik állatból van szükségem több nyersanyagra még. Ki kell tapasztalni a fejlesztéseknél, úgyhogy ez időigényes lesz, hogy én kitaláljam, mit szaporítok leginkább. Meg nyilván nem is kell mindent tartanom, csak még nem tudtam mi kell, ezért mindenből szereztem egy hímet meg egy nőstényt, hogy legyen. Vagyis hát nem mindenből, mert a békám az pont nincs, de majd az lesz. De azt hiszem, az nem is kell a béka. Aztán lehet, hogy tévedek. Na akkor. Küldetések. Állattanulra, hogy a bombárdát megtanuljam. Mondjuk ez lehet, hogy fontos lenne. Sebastiannak van egy felfedezése. Ja, én nem etettem meg az újszülött tesztrált, igen, csak a szőrét. Szőrét? Nincs is szőre. Csak a bőrét keféltem meg azzal a izével. Jó, akkor visszamegyünk. Tesztrált etetni. Hú, vagy kis tesztrál, itt vagy. I should let Deke know about the newborn Thestral. Tudom, már kicsiként is ad nekünk tesztrál szőrt, jó? Ugye a farkából lehet ilyenkor szőrt szerezni, mert amúgy a tesztráloknak nincs szőrük. Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we both can see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. What a horrible tale, Deke. I'm so sorry. Deke has only told Professor Weasley that story, and now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. Hát azért az durva lenne, ha lehetne Főnixet is fogni, csak úgy mondom. De érdekes lenne, szeretném kipróbálni. Na, mit szereztünk? Alkonyat köphenyt.
Hát ez most sem a legszebb. Meg ilyen szuperhősös feelinget adnak ezek a köpenyek. Ez nem kell. Viszont most már ideje egy kicsit újítani a ruházaton. Ez ilyen gatyás cucc, ha jól látom. Az ott igen, az ott ilyen félre sikerült az egyik. Hát nem is tudom, mit kéne itt. Ez se rossz, bár ez is ilyen szoknyás verzió. Lehet, hogy valamelyik iskolai egyenruha. Prefektusi. Ez is jó mutat viszonylag, meg ez még fel is van tűrve az ujja. Vagy tegyük fel ezt a kéket most, hogy ne pirosba menjünk végig, jó? Jó lesz. És akkor annyi, hogy a köpenyünkben nem lenne rossz tenni egy másik rúnát. Hol van a köpenyünk? Ez az. F. Hát még mindig ez a nyerő nekem. Dirikó toll, az biztos, hogy fontos lesz, mert az egy érdekes dolog lesz. Jó, akkor most már tényleg menjünk Poppyhoz. Vagy előbb tanuljuk meg a bombárdát. Hát meg kéne tanulni a nagy robbantó skillt, mert hát azért van. A térképet elő. Mi ez itt? Idézők udvara. Na, már kezdődik megint a kihívásos rész. Nem baj, csináljuk meg előbb ezeket a dolgokat. Szerezzünk meg mindent, amit lehet a mellékküldikben, aztán utána aktívkodjunk tovább. Nagyrészt csak transzmog jár érte, az az egy a baja, de hát most... Itt is vagyunk. Holdborjú! Jaj! Excellent work today. Class dismissed. Beginner's luck, I say. You'll not beat me next time. Úgy néz ki, az állattanórákat nem igazán dolgozták ki. I take it you're ready to learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. Természetesen. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Na nézzük, hogy is kell Nice ezt. and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile.
Bombarda. Well done. Now, let us put it into practice. Most azt nem tudom, a Bombarda az... Ugye nyilván erősebb, mint a Confringo, ezt vágom. Hát ide betesszük. Csak Go ez nem ahead and gyújt. try it on the pumpkins. Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. Ó, ezt is fel tudom már törni. Na. Jó, ezek szerint teljesítettem az előfeltételt, mert azért jelezte ezt, vagy azért adta ide ilyen könnyen. Nem tudom, mi volt az előfeltétel, mert ugye sok küldinél úgy van, vagy ilyen skill tanulásnál, hogy előtte valamit csinálni kell. Lila varázsló kalap. Na hát most ezt szépen fölvesszük. Megkeressük. Ez az? Hát annyira nem szép. Ez is új. Tündér zöld, varázsló kalap. Aha. Ez is új design. Jó volt ez a fajta. Kicsit megy ehhez a ruhához. Most ilyenünk lesz. Most kicsit olyan... extrém, de jó néz ki. Na. Ha már nem kapok olyan ruhát, amit szeretnék. Na nézzük meg akkor ezeket a küldiket, hogy van-e itt még ilyen rejtett titkos. Jó, ez az egy, ez van, azt tudom, igen. Asztronómia ott. Ja igen, ide, és akkor az udvarra teleportálunk gyorsan. Hát ha már van hop hálózat, akkor azt használjuk. Ugye a Harry Potter idején a hop hálózat az kicsit kötöttebb volt, vagy hogy mondjam, a Roxfordban nem igazán használták már, mert voltak visszaélések korábban elvileg a hop hálózaton. As a trusted ally and friend. Hello, Grace. What are you doing here? Nice to see you. Thank you again for your help at the lake. I've become quite good at Summoner's Court, and I'm waiting for my next opponent. I suppose that's you. I suppose so. Shall we begin? Na ne! I'm game. Well, let's see what you're made of. Na Grace, kezd! Accio. Hű, ez egy nagyon érdekes kihívásnak tűnik. You didn't see that. Hát de, láttam. Na. A fene. Nem egyszerű. Neki is visszagurul. Ezek nem mennek. Mi lenne, ha azt ott megpróbálnám oda fölhúzni? What a remarkable shot! Accio. Na ezt már nem hozod vissza, öreg. Mondom. Azt már nem. Hát hova húzzam, hogy jó legyen? Nem jó, mert ugye a sajátomat fogom lelökni onnan. Ez micsoda pálya már? Na jó, így el. Na így se rossz. Well, it appears I've been bested. Hát mondjuk ezen a pályán, ezen szerintem könnyebb volt győzni, mint az előzőeken, de jó. Well done! Diving, Summoner's Court. Seems there's nothing you can't do. You played a good game though, Grace. I did play rather well, didn't I? Only one student has ever beaten me. She's very good.
But if you play the way you did against me, you might stand a chance. Jóló. Na, ki az a diák, azt majd úgyis kiderítjük. Roxmorsz nem jelenik meg, a küldi, hogy a seprűmet fejlesszem. Hát miért jelenne meg? Ugyan már. Jó. Akkor... Poppy Sweetings. Repülünk hozzád. Én szeretek amúgy repülni benne, ez tök menő. Hátason is jó repülni, de a seprű azért lényegesen könnyebben kezelhető és jobb. Csak ez a sok fa itt útban van. Ott átférek vajon szépen? Ó, hát hogy ne férnék át? Miket lehet itt? Ezt a harci hatékonyságot most mire írta, azt nem tudom pontosan, de... Ugye, amit alattam enemik vannak ezerrel, hát nem látom őket, mert nem érek rá velük foglalkozni. A seprű kezelés még mindig förtelmetes, úgyhogy... A castle. Must have been quite stately in its time. Ó, igen, egy kastély. Is that you? Pull! Levioso! Hoppá. Revelio. Jó, itt vagyunk. Tökéletes. Lenne, csak valamiért még nem vannak agrózva, pedig aztán én elrepültem elég rendesen. Na, agró le. De most jól néz ki ez a ruha, de ez a sapka nem megy hozzá. Ez egy fokkal jobban mutat szerintem. Nézzük meg az összképet. Most csak így simán leszünk. Jó. Na, végre nem agróznak rám. Itt van az édesítő. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Persze, hogy megőrzöm a titkodat. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? Revelio. This way. Kövessük Poppit. Poppy édesítőszert.
Egyébként, ha lenne romance options, akkor ő lenne a waifu. A centaur. Tread carefully. Én nem bántok kentaurokat, ők se An bántanak. entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Temessem a földbe egy mátriárka fejét. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Amúgy viszonylag szép a táj, és amúgy vicces, hogy itt kint még az FPS-ünk is jó. Csak szürejében nem. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Ez a bocsárka, ahogy hívják, ez This is nagyon szemét lényecske. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Still smoking. They can't have been gone long. Oh, yeah. Pelts. Poor beasts. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Revelio. Azt hittem ő is ide jön. Anything interesting? Na, te vagy Poachers azt were mondta here. ezt. Ja? All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Miért temessen földbe egy mátriárka fejét? Nem is lesz mátriárka közelemben valószínűleg. Vadózó. Hogy csináljuk, hogy jó legyen. Attól tartok, hogy ezt, ha elkapom, akkor a másik lehet meglátni. Nem. Jó, eddig jók vagyunk. Hopp, hopp, hopp. Come! Oh, the anticipation! Stop that! Confringo! No one better beating You'll feel that tomorrow, if you last that long. How does that feel? Expelliarmus! Reductor! Tiger!
Reducto! Really a scrap. Fringo! Not so tough now, are ya? Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Erőnyerő főzet kell az, mert elég sokat elhasználtam mostanában. Jó, még van nálam 21 mondjuk. Meg a szobában is fölnek, úgyhogy nincs baj. Vagy hát nem biztos, hogy az föl, mert ugye véletlenszerű van. Vörös kórkockás öltözet. Jó. Na édesítő, menjünk be. What in Merlin's name? Are those dragons? Ilyen kis helyen ugrasszák egymásnak a feltelmét. Jézus Atya Úristen! It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Ó, aggódik értünk a kis édesség. De hát ezek az édességek már csak ilyenek. Itt van a láda, meg koboldok. Jó, nézzük meg erre mi van. Már ha ki tudjuk nyitni ezt az ajtót. Ja, ezt nem is lehet kinyitni, jó, hát mindenképp arra kell menni. A varázslót nem is lett volna muszáj elintézni, elpazaroltam egy ősi mágiát. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Revelia. Hiába vagyok kiábrándítva, így is veszélyes. De amúgy is ez a kiábrándító bűpálya, nem tudom honnan kapta a nevét. Ez tényleg semmire való lootok vannak, nem is tudom kinyissam-e már a ládákat. Az lenne, hogy lehetne maguknak kraftolni. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her.
She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her out, shall we? Ugyan nem tudom, Poppy, hogy pontosan mit tervezel, de csináljuk. Avelia. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Miért ilyen lassan tudok csak menni? Túl vagyok terhelve, vagy mi van? Na végre. Most már nem. Vagy csak az animáció miatt. Na. Hopp, hopp. Hát nem felejtem el. Csak előbb lootolok. Istenem. Aha, itt megint a régi megjelenése van. Úgy néz ki, hogy attól függ, hogy néz ki, hogy kinti vagy benti zár, hogy a hideg azt gondolom be. Deresíti, vagy nem tudom. All right, I have the egg. Ready. The elements of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Could do with a nice mushroom stew back. Careful! That robot one is burning! Nothing more than annoying little weed. Near I'll find you. Hold still! Levioso! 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 You lost the game, Would you like me to put you down? Levioso! Damn you! Levioso! Is this what I teach? Levioso! Levioso Fringo! You're the one we're looking for, and you brought a friend. How nice of you to stop by. I like to torture dragons, do you? See how you like this? No one takes one of mine. Back for more. Stop it! How's the view?
before more show up! De nem engedte meghúzni. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Nem egy mennydörgő? Ajjaj. Hát ez kemény. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Jó van. Na, legalább egy ölelés, vagy valami, hogy túléltük, örüljünk együtt. Revelio. Mindegy. Ezek a mai fiatalok. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. Okay. Na nézzük hát, ha van már seprű. Nincs seprű fejlesztés. Itt is átnézzük. És van mindentől útmutató lapját. Az átváltozó könyvtári könyvből. Jó, ez fontos. Akkor könyvtár. Revelio. Itt föl, akkor ezek szerint. Professor Weasley asked me to find. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz?
Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions, and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Húha. Szerintem ezt. The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Ó, ezt tudom. Felix Felicis. Well done. Aki látta a filmet, Since it annak makes ez the drinker kötelező. temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Három testvér meséje? Ja igen, az a The halálelekény. Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Quaff. The quaffle. That's right. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to Yeah. change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Mondjad. I'd like to answer more questions. Mondjad. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? Mágügyi minisztériumot? Azt hiszem, hogy a The mágusok International nemzetközi Confederation of szövetsége. Wizards. No, that's incorrect. The answer was the Wizards' Council. The Wizards' Council disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its Amiket nem tanul enforcement. itt az ember. Which dragon breed is the smallest? Úgy emlék, hogy a The viperafogó. Peruvian Vipertooth. Brilliant! Though the viper tooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Húha! Tudnom kéne, de nem tudom. Valamiért Quincy Hog Quincy rémlik. Hog. No, the answer was Hengist of Woodcroft. It is believed that Hengist used the 3 broomsticks inn as his home. The hide behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? Egy padlásszörny. A demiguise. Yes! Igen, While the hide sejtettem. behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a lethifold? A hóhérleplet. A patronus. The Patronus charm. Well done. The only known survivor of a lethifold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time.
Who published the law of elemental transfiguration? Evangeline Orpington. That's incorrect. The answer I was looking for was Gamp. One of the principal exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? Knowledge is the real magic. No. The answer was, never tickle a sleeping dragon. In Latin, the Hogwarts motto is Draco dormiens nunquam titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? The Ashwinder. That's incorrect. The correct answer was the rune's paw. According to Parselmouths, each of the rune's paw's 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny School of Witchcraft and Wizardry located? Ilvermorny. Mount Greylock. Well done! The American school was founded in the 17th century by Iseult Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Amortentia. That's the answer. Amortentia smells differently to every person, according to what they find attractive. Such as dusty book covers, or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. Érdekesnek találom, úgyhogy Wonderful! nyomjuk. I do admire your thirst for knowledge. Emeric the Evil was killed in a duel against whom? Beatrix Bloxham. Incorrect. The answer was Egbert the Egregious. Emeric gained notoriety for terrorizing villages in the south of England during the Middle Ages, when he was the master of the Elder Wand. If a chaser keeps their hand on the quaffle as it goes through the goal, what foul are they committing? Kocolás, mártást, takarítást. Blatching. The answer was actually haversacking. Blatching is flying to intentionally collide with a player. Stooging is when 2 chasers knock the other team's keeper away from the goals so that a third chaser can score. A bite from a mackled malaclaw has the unusual side effect of causing what? Webbed feet. No, the answer was bad luck. Native to the European coastline, the effects of a malaclaw's bite can last up to a week. What plant excretes stink sap? Mimbless Mimbletonia. Ezt emlékszem a könyvből. The Mimbless Mimbletonia plant secretes stink sap as a defensive mechanism when touched. The Pepper Up potion evolved from a remedy created by which 12th century wizard? Bowman Wright. That's incorrect. The answer was Limfrid of Stinchcombe. Centuries later, Glover Hipworth would expand on Limfrid's previous work to create the Pepper Up potion we know today. In The Wizard and the Hopping Pot, what does the elder wizard leave for his son in the hopping pot? A single slipper. That's correct. The story was created by Beadle the Bard, but there are a few versions. I won't spoil what the slipper was for if you haven't read it recently. The Snallygaster is native to which region of the world?
Polipsárkány. The Scottish Highlands. No, the answer was North America. The part bird, part reptile is a distant relative of the Occamy and has serrated fangs and a bulletproof hide. Who is the Muggle knight featured in the Fountain of Fair Fortune? Sir Lancelot. No, the answer was Sir Luckless. The three witches in the story are named Asher, Altheda, and Amata. Oh, I adore a story that ends with a twist. The world's largest kelpie is also known by what other name? The Loch Ness Monster. Correct. The Office of Misinformation has worked diligently to discredit any Muggle evidence of the kelpie's existence. Who was the first Minister for Magic? Cadmus Peveril. No, the first minister was Ulrich Gamp. Gamp's greatest legacy was the founding of the Department of Magical Law Enforcement. It outlawed the unforgivable curses. You've answered all of my questions. It's nice to know there's another student who appreciates the value of knowledge. You might not have got very many right, but I'm sure you learned something regardless. Thank you for humoring me by participating. I had a splendid time. Érdekes volt azért, az is. Jó. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Na jó, azt most nem. Nem tudok leugrani, jó? Jó, hát ez a leány is érdekes, csak a gond az vele, hogy olyan kérdéseket tett föl, amikor esélyem nincs válaszolni, mert... De ott lenni is van még nála. You're my second favorite hero. Yeah. Aha. Jó. Irány az átváltoztatás tanóra. Na vajon ott mit fogunk most tanulni? Hát mondjuk elvileg átváltoztatást, de... Revelio. Aztán ki tudja, hogy itt mi van. Itt lesz. Itt valamit nagyon jelez. Ott van. Revelio. Okay. Alohomora. A tanárnő háta mögött szépen betörünk a szobájába. Így. Revelio.
have a new spell to teach me, Professor? Yes, the transformation spell. But first, I'd like you to carry out a couple of tasks which will help you to complete your field guide. Attend my transfiguration class once you've done them, and we can begin the lesson. Hát elvileg már megcsináltam. Ja, értem, mi a baj. Most már nem rak le egy olyan kört csak úgy, hanem most várnom kell. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Okay. Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Mi is? Megvan. Beautifully done. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we've rescued the dragon from Horntail Hall. Rendben. Hát változtatás. Hát a fagyasztás is olyan, hogy csak nagyon ritkán kell. Ide tesszük. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can, in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed.
Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Várjunk vele, volt egy másik is, nem? Küldi. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Revelio. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. Oké, és küldetések. Jó, még nem beszéltem Sebastiannal a kriptában. A halandzsos lehet előbb lenne, mint ez. Vagy nem? Ó, jó. Kezdhetjük ezzel szerintem. Osztály elsők, ha bátyja. Jó, hát ez itt van közel, úgyhogy... Igen, ezt nyomva kell tartani. Na. Bent vagyunk. A kriptában. You'll never believe what I've learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Én nem használtam végül is. De nem baj. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd want to repeat. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. We need to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise, I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. Yeah. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors.
Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Hominis túlságosan is komolyan veszi ezt már, hogy úgy értem, hogy túlságosan is erre nem van a dolognak. Igen, beszélnünk kell Nagynak a anyukájával. Roxmordsban meg ugye Poppyval kell beszélnünk. Hát kezdjük Nagyjal, aztán megyünk Poppyhoz. Meg tudom érteni Hominiszt is, de Sebastiánt is meg tudom érteni, és ha az a relikvia valóban segíthet, akkor viszont érdemes mindenképpen foglalkozni vele, mert ez egy olyan remény, amit nem szabad eldobni. Mennyi minden van még. I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never again. Hogy jött velem szembe Hominis, mikor a kriptából jöttem ki, és ő ott volt bent? Saját magával is szembe tud menni Hominis ezek szerint. Ja, hát egy aprócska bug, amit el lehet nézni, de minden játékban vannak ilyenek, szóval nincs ezzel baj. Pont emiatt van az, hogy vagy pont emiatt mondom azt erre a játékról, hogy ennek még nagyon sok fejlesztés kell, hogy egy nagyszerű Harry Potter játékot összehozzanak. Ez már nagyon közel áll ahhoz, amire azt mondom, hogy ez igen. De azért vannak hibák. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an arrow telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus.
And it is in my gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now. Much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. betehették volna She nekünk says is that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Elvileg beszélhetek vele, úgyhogy beszélek is. Revelio. Jó, hát ez érdekes volt, szóval megtudtuk, hogy egy animágus. Demiguise. Ó, az jó, akkor azt elhisszük. Professor, could you tell me how you and Natty ended up at Hogwarts? I can. That is an easy question. We are here because of Professor Weasley. You knew Professor Weasley when you were in Uganda? I knew of Professor Weasley. As you may or may not be aware, Professor Weasley's work once took her around the globe. Without providing detail that is not mine to share, I can say that she was well known in our wizarding community for, well, sharing magical knowledge between countries. Professor Weasley seems quite knowledgeable, so I'm not surprised to hear that she'd do that sort of thing. Indeed. Although I suspect there is much about each of your professors that would surprise and impress you. Such exchanges of information, ministry-sanctioned or not, have occurred for centuries. It was an African sorcerer, in fact, who shared the unlocking charm with a certain wizard from London. A thief, rather unfortunately. I see. But, back to your original question. Professor Weasley had heard of my work and life in Matabeleland, and my time teaching at Wagadu. She was deputy headmistress at Hogwarts by then, and when the position of divination professor became available, she contacted me. Her timing was perfect. I had just foreseen a change in Nat's size and my circumstances and knew that we needed to leave Uganda. Natsai was as ready as I was for a new adventure. So, off we went. Natty has spoken of your move. She was quite kind to me my first day here, in charms. That sounds like Natsai. I'm glad she has found a friend in you. Now, I must return to my work. As I've told Natsai, do be careful. I had a vision earlier this year of her with a friend, flying on winged beasts. Perhaps unsurprisingly, she will neither confirm nor deny my visions. Unless it suits her. Jó. Mine now, Demiguise. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Jó, meg lesz minden. De most még poppizni kell. Ide poppizunk. Kíváncsiak, mi van a sárkánnyal, azt majd meglátjuk, hogy hogyan tovább. Vinnünk kell ezt a Sebastiános vonalat is mindenképpen, úgyis.
Mert ha úgy van, segíthetünk Ellennek. And those trolls. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar. And Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Jó van. Jó van, Poppy. Már elejétől fogva egész szimpi volt amúgy. Rendes. Ja, ez a katakombás. Ez volt előbb, de oldas ember. 13 kell. Ja, tényleg nézzük már meg mennyi van. 8 13-ból. Akkor még 5 kellene. És itt a sárkánytojás is. Távcsövem is van. Itt a sok cucc nálam. Jó, hát ez... Ja, meg a 3 eladnivaló kis állatka. Amiből mostanában sokat nem adtunk el. Minden esetre most szerintem akkor ennyi. Jól sikerült ez a mai kis kiruccanásunk is. És köszönöm a figyelmeteket. Hamarosan újra találkozunk. Sziasztok! Még csak a játékból léptem ki, de nem baj. Szóval még egyszer. Sziasztok!